Köszöntöm a kedves nézőket! E heti adásunkban a 19. század egyetlen, világszerte is a legnagyobbak közé sorolt magyar művészéről lesz szó. A zongoravirtuóz, zeneszerző, tanár és karmester csodagyerekként már 9 évesen koncertet adott, élete derekára pedig valóságos rajongás vette körül. Ő nem más, mint Liszt Ferenc, akinek idén ünnepeljük születésének 210. évfordulóját. Amikor a fiatal művész 12 évesen koncertet adott a mai Vigadó tér szomszédságában lévő német színházban, talán már sejteni lehetett, hogy hallani fog még róla a közönség. Hangversenyeivel meghódította Európa szinte valamennyi országát. Mint egy sztár úgy vonult be Pestre 1839. decemberében. Első hangversenyét a Vigadó elődjében, a Röd út nagy termében adta a pesti árvízkárosultak javára. A következő hetekben további koncerteket adott az épületben, amelyeken igyekezett a közönségét is bevonni. Egyik hangversenyén a nézők által megadott témákra rögtönzött. Dallamokat írtak föl cédulákra, melyeket egy kosárban összegyűjtöttek, ebből választott ki 6-ot. Hogy kedvezzen a közönségnek, az első és utolsó dalnak magyar hangzású témát választott. Liszt Ferenc sikereit mutatja, hogy az egyik hangversenyen az énekesek megajándékozták egy valódi borostyánkoszorúval, egy másik alkalommal 6 magyar főúr egy díszkarddal, 1840-ben pedig Pest város díszpolgárává avatta. Magyarországi körútja alkalmával sok népzenét és cigányzenét hallgatott. Ennek köszönhetően komponálta meg magyar dallamokra fűzött sorozatát, amelynek a Magyar Rapszódiák címet adta. A forradalom után az újjáépült Vigadó 1865. január 15-én nyitotta meg kapuit. Ez az év Liszt Ferenc életében is jelentős változásokat hozott, ekkor lépett be a katolikus papság kötelékébe. Egyenesen Rómából érkezett a Vigadóba, hogy elvezényelje a Szent Erzsébet legendája című oratóriumának magyarországi ősbemutatóját. Az egykori tudósítás azt írja Lisztről, hogy felejthetetlen volt, amint papi talárjában őszülő szőkehajával a magas szikármester megjelent, 5-10 perces ováció fogadta őt. A hangverseny pompás külsőségek között zajlott le, 500 főnél is több zenészt és énekest állítottak színpadra, és 2-3 ezer néző foglalt helyet összezsúfolva a nagyteremben. Ez ma már elképzelhetetlen méretű tömegnek számít a díszteremben. Budapest zenetörténetének egyik legemlékezetesebb estje a Beethoven születésének 100 éves évfordulója alkalmából 1870. decemberében adott díszhangverseny volt, amelyen maga az uralkodó is megjelent. Az ekkorra már Európa szerte ismert és körülrajongott Liszt Ferenc első pesti fellépésének 50 éves jubileumi ünnepségén a főváros polgármestere itt a Vigadóban adta át a közönség ajándékát, egy aranybabérkoszorút. Az ünnepi beszéd alatt Liszt Ferenc a korabeli tudósítások szerint hol elsápadt, hol elpirult, majd pedig könnyekig megindultan így szólt: szívvel és lélekkel teljesen az önöké vagyok. Nem sokkal később, akik jelen voltak Liszt Ferenc és veje Richard Wagner közös hangversenyén, azt állították, hogy még sohasem hallották ilyen hatalmas erővel játszani. Az esemény világszenzációnak számított, és az elképesztően magas helyárak mellett is zsúfolásig volt mindkét terem. 1879. márciusában a szegedi árvízkárosultak javára rendezett hangversenyen játszik Liszt Ferenc utoljára a Vigadóban. Talán nem túlzás azt állítani, hogy élete utolsó évtizedeiben több kudarcot is megélt zeneszerző, otthonosabban érezte magát a Vigadó koncerttermében, mint a kontinens bármely más zenecsarnokában. Végezetül hallgassák meg mai adásunk kvízkérdését. Liszt Ferenc születésének hányadik évfordulóját ünnepeljük az idén? A. 210, B. 150, vagy C. 200. A helyes megfejtés betűjelét kérjük, küldjék el a közönségszolgálat@vigadó.hu e-mail címre. A helyes választ beküldők között éves kiállításbérletet sorsolunk ki.
További érdekességekkel várjuk Önöket következő adásunkban is. Viszontlátásra!